Megfizettem a menetet, és felültünk a szarvasra. Egy szót se szóltam, csak a barátnémmal beszéltem. Mit akar tőle? Nem is ő szólt, hanem a Lili. Szívemnek is van szerelme. Nem szégyelled magad? Nem én. Szívemnek édes szerelme. Hát aztán kicsoda, micsoda? Katona. Az egyik menjen haza. Na gyere! Berkovics túlbuzgó és brutális ember. Kicsoda? Hé! Álljon föl, a rendőrség! Mit ülsz itt ebben a jasszal? Miért nem mégy haza? Kimenőm van, kérem. Én a helyedben nem ülnék itt ebben a csirkefogóban. Vagy mindjárt a bokorban lesznek, meglátja a főfelügyelő úr. Vigyázzak a tisztességemre. Mire? Mert nem még soha férhez. Ha úgy volna, hogy férhe megyek valaha, nem bánnám, nem vigyáznék az ártatlanságomra, mert akkor úgyis mindegy. De nem még férhez. Hát vigyázni kell, hogy az ember tisztességes lány maradjon. A másik valamivel hátrébb, a sötét kamrában. Jobbról szintén deszkapalány, amelyre fotográfus kerek van akasztva. Az egyik sarokban fotografálógép. A hátulsó deszkafalnak támasztva balról rozog a kaland. Aztán lóbálni akarja a kezemet, én meg nem hagyom. Azt mondom, maradhasson már, ő meg azt mondja, hát miért ilyen dacos? Aztán megint lóbálni akarja a kezemet, én meg megint nem hagyom. Aztán addig nem hagyom, amíg egyszer csak hagyom. Akkor lóbáljuk a kezünket. Fölle. 6 óra. Kezd alkonyolni. Lilium és Picsúra a falépcsőn állva figyelnek a vonat után. Ha a füledet a sírre teszed, egészen Bécsig hallod, amit. De hé, papicskás kezedet fogom. Még jó, hogy nem a másik kezedbe tartod. Úgy éljek neked, valamivel kisebb szerencséd van, mint rózscsillag. Te meg, ha csak egyet pislantasz, keresztül vagy lőve, 3-szor egymás után. Ezzel az új fizetési rendezéssel úgy vagyunk, hogy a régi skála szerint én most már sokkal előrébb tartanék. Na de hát, emelték ugye a fizetést. Így most nekem sokkal kevesebb van, mint volna. Nyugalom kell neki, meg kell várni a rendőrorvost. Békibe kell hagyni. Lelkecském, mindig csak a baj van. Vigyázzon már, agyon üti. Meg hogy jöhet tőle már a Hozlinger, a Intás néva. Én egy disznó vagyok, de nem vagyok házmester. Meg gondoltam, lehetne Amerikába, tudod? Igen. Nem akarok én bocsánatot kérni. Ezt át kell majd adni azoknak, akik jönnek a Királyi Törvényszéki Orvostani Intézetből. Majd intézkedem, hogy elszállítsák. Igaz, hogy olyan szép ember volt? Hát, nem is volt olyan szép. De jó ember lehetett. Hát, nem is volt olyan jó. Hagyjon nekünk békét, menjen Isten Kisasszony, nekem most valami nagyon szépet kell csinálni. Nézze csak. Nagyon szépet! Maga megütötte a gyermekemet? Megütöttem. Édes jó Krisztusom, kicsoda maga? Én egy szegény koldus vagyok, aki messziről jöttem. Éhes voltam, fáradt voltam. Kaptam egy tányér levest és egy szelet kenyeret is. Megütöttem a maga édeslányának a kezét. Haragszik rám? Édes jó Krisztusom, hogy van az, hogy én nem haragszok rá? De hát anyám, veled már megtörtént, hogy valaki rád ütött, és te azt nem érezted. Igen, fiam, az már velem megtörtént. Hát lehet az, hogy ilyen nagyot, ilyen erős nagyot ütnek az ember kezére, és aztán az nem fáj. Igen, fiam, az lehet. Megütik az embert,
és nem fáj.